városi eső projektet azt a 12. kerület önkormányzat hozta létre. Itt tapasztaltuk, hogy az éghajlatváltozás miatt a hirtelen zúló csapadékok egyre több kárt okoznak az önkormányzatunk életébe, de mivel a csapadék nem áll meg a kerület határon, ezért több partnert bevontunk ebbe a projektbe. Kiválasztottunk egy belvárosi mintaterületet, ez a 7. kerületi önkormányzat, egy relatív síkvidéki, kertvárosi mintaterületet, ez a 18. kerületnél van, és ugye mi magunk vagyunk a hegyvidéki mintaterület. Ezen felül a fővárosi önkormányzatot vontunk még be, mint egy ernyős szervezet, hiszen alapvetően ez egy városi probléma. A Klímabarát Települések Szövetsége és a Trinity Enviro Kft. Van még bent a partnerségben. Mostani klímaváltozás helyzetet alapul véve mindenki érzékeli a bőrén azt, hogy a csapadékvíz, a csapadék mennyiség az olykor nagyon-nagyon kevés, vagy nagyon sok. Ugye a klímaváltozás hatására az a csapadékvíz mennyiség, ami általában átlagosan egy évben leesik, ez mostanában egyre intenzívebben, bizonyos szűkebb időintervallumokban történik meg. Ezáltal ezt a csapadékvizet érdemes összegyűjteni, ugyanis akkor, mikor szárazság van, vissza lehet juttatni. Ugye nem csak Budapesten, hanem minden egyes településen érezhetjük a klímaváltozás hatásait, és vannak is projektek az országban, ami nagyon jó példák, de ezek nem városi környezetben dolgoznak. Ezért urbánus környezetre nem találtunk még olyan megoldásokat korábban, amiket komplexen tudtunk volna alkalmazni. Ezért hoztuk létre ezt a projektet. Mi most pilotként 3 különböző kerületrészen meghatározzunk olyan mintaberuházásokat, amiket kipróbálunk, mérünk, és amelyik beválik, akkor azt utána lehet adaptálni Budapest bármely olyan részén, ami hasonló adottságokkal rendelkezik. Erzsébet város, 7. kerület, egy nagyon-nagyon sűrűn, jellemzően zártsorúan beépített, nagyvárosias beépítéssel rendelkező kerületről beszélünk, ahol alapvetően az esővízgyűjtés az a épületekről, épületek tetőfelületeiről, illetve hát az épületek közötti burkolt felületekről tud elsősorban megtörténni. A vásárcsarnok mint egy ideális helyszín szolgált adottságul, ugyanis a vásárcsarnok teteje az kb. 1700 négyzetméter felületet adott, és ezáltal erről az 1700 négyzetméterről volt lehetőségünk kalkulálni egy bizonyos vízmennyiséget, amit össze tudunk gyűjteni. Feladat az volt, hogy elhelyezzünk itt a területen egy tartályt, amiben a csapadékvizet gyűjtjük. Ez a csarnoknak a tetejéről, illetve a lakóháznak a tetejéről az eredeti esővízgyűjtő csatorna nyomvonalába helyeztük el ezt, és így nettó 56 köbméter vizet tudunk gyűjteni, amit egy szivattyúval az utcai járdában elhelyezett csapra vezetünk rá, és ebből a csapból kis tartályos kocsikkal 1 köbméterenként kiveszik a vizet. Szóval ennek a tartálynak, ennek a vízgyűjtésnek az az elsődleges feladata, hogy a kerületnek a zöld felület fenntartását segítse. Ugye ez egy másik projekt keretén belül nemrég újult meg a klauzált terünk, de hogy például a klauzált téri zöld felületek öntözését is segítse, illetve a kerület egyéb zöld felületének az öntözése során is igénybe tudjuk venni azt a vízmennyiséget, amit itt össze tudunk gyűjteni. Ezt a vizet kizárólag a zöld felületekre használjuk, azon belül magaságyásokra vagy planténer öntözésére. Azért is fontos volt ez a tartály kiépítése a zöld felület részére, mert eddig a zöld felület kizárólag tűzi vízcsapról vette a vizet az öntözéshez, ami évről évre magas költséget jelentetett a kertészeti ágazatnak. És ezért örültünk ennek a kivitelezésnek, ezáltal költséghatékonyabb lett a fenntartásunk. Ugye egy 60 köbméteres tartályról beszélünk, ezért meg kellett azt is nézni, hogy egy ekkora vízgyűjtő elemet hol lehet úgy elhelyezni, hogy ez funkcionálisan ne zavarja a vásárcsarnok működését, egyébként esztétikailag ne legyen zavaró hatású. Ezért döntöttünk úgy, hogy a műszaki adottságokat figyelembe véve itt a vásárcsarnok előtt lévő társasház belső udvarában, ahol egyébként a közműhelyzet is megengedte azt, hogy ide felszín alá helyezünk el tartályt, hogy itt helyezzük el ezt a 60 köbméteres tartályt. Csapatban dolgozunk, én gépész tervező vagyok, de szükség volt statikus tervezőkre, elektromos tervezőkre, ahhoz, hogy együtt tudjunk működni. És kivitelezés közben is, ez a terület itt a lakóháznak az udvara, valószínűleg az építés óta nem volt felbontva, tehát szükséges volt a helyszíni művezetésnél
megfelelő szakembereknek a jelenlétére. Az egész rendszernek a lelke, a tartály, ez egy műanyag tartály, ami a földbe van süllyesztve, és a másik pedig maga az önfelszívó szivattyú, ami nyomás alatt tartja a rendszert, és egy csapkinyitással automatikusan megtölti ezeket a kis tartályos kocsikat. A legnehezebb feladat az volt a projekt kapcsán, szivattyúk, tartályok elhelyezése, és a másik projekt ennek az ütemezése, hogy a két szivattyú megfelelően dolgozzon, 1 köbméteres tartállyal locsolunk, és ennek a gyorsaságát kellett beállítanunk, hogy 5 és 6 perc alatt sikerüljön 1 köbmétert a két szivattyú egyszerre tudjon dolgozni, és kisebb zöld felületekkel vagyunk, aminél sokkal gyorsabban száradnak a növények, nagyobb vízigényre van szükségük, ezáltal a kollégáknak minél gyorsabban kell teljesíteniük, hogy a vízutánpótlás megfelelő legyen a növényeinknek. Másik nagyon fontos szempont, hogy maga a fizikai vízkivétel és a fizikailag a víz felhasználásán kívül van egy szemléletformáló szerepe is ennek. Alapvetően megmutatjuk azt, hogy egy ilyen sűrűn lakott városi környezetben is van lehetőség akár nagy mennyiségben a csapadékvizet gyűjteni, és alapvetően ez egy példaértékű projekt tud lenni, adott esetben társasházak számára is, ahhoz, hogyha belső udvarnak vannak olyan adottságai, hogy felszín alatt vagy felszín fölött el lehet helyezni esővízgyűjtőt, akkor ezt meg lehessen tenni, és ők is tudják hasznosítani a csapadékvizet. Itt vagyunk a második demonstrációs helyszínünkön, mégpedig Erzsébetvárosban, a Városligeti Fasorban, a Magonc óvodában, ahol szintén esővízgyűjtést valósítottunk meg, de ez nem felszín alatti esővízgyűjtő formájában, hanem felszín felett. 2 1 köbméteres tartályt helyeztünk itt el. Egyébként ezt a projektet egybe kötöttük az óvoda ezen terület részének a rendezésével, és azért is látszik az, hogy ez a 2 darab 1 köbméteres tartály, ami a fenti tetőről gyűjti a csapadékvizet, el van takarva egy olyan táblával, amire egyébként az óvodások tudnak rajzolni, festeni, írni. Itt mögöttem lehet látni az eredeti esővíz ejtővezetéket, és benne 2 elzárót terveztünk, ezt a 2-t, ami a téli csapadékot, amikor nem tudunk öntözni, továbbra is az eredeti nyomvonalán vezeti be a közcsatornába. Amikor tölteni akarjuk a tartályt, akkor elzárjuk a függőleges ejtőt, és kinyitjuk a tartály felé ezt az elzáró szerkezetet, és akkor tölti a tartályt a vízzel. 2 darab 1 köbméteres tartályba gyűjtjük a csapadékvizet, a tetőnek a feléről, olyan a kialakítása a tetőnek, hogy 2 oldalt van 2 ejtő, a másik oldalon a közlekedés miatt nem volt megoldható a föld feletti tartály. Az itt összegyűjtött csapadékvizet az óvoda a fenntartási célok tekintetében, a fenntartási célokon belül ezen terület, ezen kialakított zöld felületnek az öntözésére tudja használni, illetve maga a tartálynak a műszaki kialakítása az úgy történt meg, hogy a benne lévő csapadékvíz jelentős része a területen lefektetett dréncsöveken keresztül elszivárog, és ezáltal a talajnak a vízháztartását segíti. Tehát ebből a tartályból az csapadékvizet csepegtető öntözésre használjuk. A csepegtető csőrendszer, ami a föld alatt vezet egészen az oldalkertnek a csepegtetésére, és van egy automatika bent, ami azt szabályozza, hogy mennyi vizet engedünk ki. Ha túl sok eső esik bele, akkor a túlfolyó rendszeren továbbra is visszakötjük az eredeti nyomvonalra. Itt ugye arra törekedtünk, hogy ne kelljen külső energiát használni a víznek az átemelésére. Mint az előző projektnél a Klauzál téren az volt a helyzet, hogy szivattyúval kellett átemelni a vizet. Itt arra törekedtünk, hogy ne kelljen még egy szivattyút ilyen kis területen alkalmazni, és így ezért választottuk ezt a csepegtető öntözést, és nem a locsolást. Mivel föld feletti a tartály, hátrányként mutatkozik az, hogy ez állandóan figyelni kell a víznek az összetételét, különösen akkor, amikor nem esik az esővíz, tehát áll benne a víz. Különösen figyelnünk kell az úgynevezett legionella kockázatra. Ebben a tartályban összegyűlt víz természetesen a nyári melegben jóval 20 fölé emelkedik. Jól lehet, itt a gyerekek nem érintkeznek, vagy ember nem érintkezik magával a vízzel, de ezt a kockázatot nem szabad figyelmen kívül hagyni. Megfelelő laboratóriumok elvégzik azt a vizsgálatot, hogy milyen mértékben fertőzött legionellával a csapadékvíz. Hogyha igen, akkor ezek a laboratóriumok
erre adnak megoldásokat, hogy lehet megszüntetni és megállítani ezt a fertőzést. Ugye a 12. kerület, mint hegyvidéki önkormányzat, itt ugye a déli pályaudvartól a Normafáig több 100 méteres szintkülönbséggel rendelkezünk. Itt a hirtelen dúló csapadék abszolút adekvát a mi esetünkben. A projekt során felmerült, hogy néhány nagy ciszternát alakítsunk ki, vagy számos kis mikrobeavatkozást hajtsunk végre, és hát ez az utóbbi nyert, hiszen nem nagyon van olyan területünk, ahol szabadon van közterületünk közművek nélkül, és még a víz is odafolyik. Úgyhogy meg kellett határoznunk azokat a területeket, amik ezeknek a korlátoknak megfelelnek, és így kialakítottunk már néhány terepszint alatti ciszternát a kerületben, és ezeket szeretnénk folytatni, és ez egy rendszerré alkotni. Próbáltunk olyan helyszíneket találni kerületen belül, ahol már a felső kerületrészeken is meg lehet fogni a csapadékvizet, hogy a kerület alsó részein ne okozzon óriási problémát. Van egy keresztrács az útpályába, ahol összegyűjtjük a vizet, van homokfogó része is, hogy tisztítani lehessen, és akkor a 3 10 köbméteres tartályban már tisztított víz kerül. Óriási problémát okoz maga a csapadékvíz, és ezért különböző területeket néztünk, illetve lefolyási vizsgálatok voltak, ahol meg lehetett állapítani azokat a helyeket, ahol érdemes, van annyi víz, és érdemes megfogni a csapadékvizet, és akkor ennek megfelelően ez a terület is ki lett szemelve erre, és akkor tervező pedig megtervezte ezeket a föld alatti műtárgyakat. Egy elsődleges feladat az, hogy ezek előre gyártott vasbeton műtárgyak, tehát ezeket meg kellett rendelni, és ezeket legyártották, és akkor tulajdonképpen a helyszínre szállítás darabokra történik, illetve erre a területre azok a nagy 4 tengelyes autók be se tudtak jönni, ezért a Normafánál lepakolták ezeket a műtárgyakat, és kisebb gépjárművekkel hozták be több darabba, és itt építették össze. És akkor ezután megint szóba kerülhet a lakossági ciszternák kérdése. Ott természetesen adtunk, és adni is fogunk a lakosságnak kisebb esővízgyűjtőket, néhány 100 literes tartályokat, amik igazából valljuk be szemléletformálásra jók. Érdemi hozzáadott értéke a csapadékvíz kezeléshez azért ezeknek nincsen. Egy-egy ingatlan esetében 300-400 literes hordók azért nem befolyásoló tényezők. Viszont ha ott megtanulják az emberek, hogy kell csapadékvizet gyűjteni, és azt hogy kell gyűjteni, hogy eső előtt mindig ürítsék ki például, erre hoztunk létre a tavalyi évben egy ilyen kis monitoring rendszert, hogy a lakóknak adtunk esővízgyűjtő edényt, de kb. 10%-ába mérőműszert is helyeztünk el, és ezért monitoringoztuk, hogy a lakosság hogy gyűjti a vizet, tehát ebből következtetéseket fogunk levonni. De mindenképpen az a cél, hogy minden egyes lakó otthon gyűjtsön vizet. Az új beépítés esetén, itt az építési szabályzatban előírtuk már, hogy mekkora cisztárnákat kell kialakítani, de hát ezek a kerületünk kisebb részét érintik, a 90%-a beállt, meglévő telkek, és nekik kell olyan ösztönző programokat kialakítanunk, illetve tudást átadnunk, hogy ők miért csináljanak cisztárnákat, és mekkora cisztárnákat csinálnak, ez is nagyon fontos kérdés, és a projektben erre segédletet hoztunk létre, hogy meg tudjuk mondani egyes lakóknak, hogy az ő neki mekkora tetőfelülete van, mire szeretné használni, és akkor meg tudjuk mondani, hogy körülbelül mekkora ciszternát érdemes neki kialakítani. A lakók akár így, ahogy itt is, felszín alatt is, de akár felszín felett is tudják a csapadékvizet tárolni. Ez lehet 200 literes hordó, vagy akár egy nagyobb, akár 1 köbméteres hordó. Van másik lehetőség is, hogy egy drénrendszerrel a telek alá bevezetni a csapadékvizet. Ez azt jelenti, hogy minden egyes lefolyó csőhöz, kert alatt egy drénrendszer ki lehet alakítani, és akkor tulajdonképpen alulról locsolja akár füvet, akár bármilyen ültetvényt. Már a magánterületekről is beszélünk, olyan lefolyás modellezéseket hozunk létre, ahol meghatározásra kerülnek azok a telektömbök, ahol egyszerűen be kell avatkozni. Az más kérdés, hogy hogyan
tudunk beavatkozni. Hogyha azt a magántulajdonos szeretné, akkor relatív jó dolgunk van, mert akkor meg tudjunk neki mondani, hogy milyen lehetőségek, hogy tud esőkertet csinálni, mekkora ciszternát csináljon, az a ciszterna az tározó legyen, vagy szikkasztó legyen, tehát hogy tudunk szakmai segítséget adni. Ezt mi kötelezően előírni nem tudjuk a lakóknak. Akkor van problémásabb helyzet, hogyha ezt az adott lakóközösség mondjuk nem szeretné, akkor ott, ahol relatív jobbmódú emberek élnek, és akkor ők akár ilyenfajta anyagi támogatás nélkül is meg tudják valósítani, hiszen valljuk be, ez nem csak a település érdeke, ez a lakók érdeke is, hiszen az ő garázsukat önti el a víz, az ő anyagi káruk van ebben a dologban, és én azt gondolom, hogy egy jó win-win szituáció tud megvalósulni, hogyha közösen összefogunk.